A halász és a felesége. A halász és a felesége a tengerparton laktak egy viskóban. A halász minden nap kibaktatott a közeli szirtre, hogy halat fogjon. Szerényen, de boldogan élte életét. Ám tudta, hogy a felesége másképp érez. Ő mindig dühös volt. Nézd ezt a koszos viskót! Rosszul vagyok a bűztől! Éjjel-nappal takarítok, de semmi haszna! A halász szerette a feleségét, de az asszony folyton panaszkodott. Ha a halász két halat fogott, az asszony hármat akart. A mangót vitt neki, ő barackot követelt. Látszólag semmivel nem lehetett boldoggá tenni. Ó, drágám, mit tegyek, hogy boldog legyél végre? Vigyél el ebből a koszos lyukból! Akkor boldog leszek! Egyik nap a halász szokás szerint elindult halat fogni. A víz nyugodtan, kéken csillogott. A halász letelepedett és a vízbe vetette a horgát. Teltek az órák, és egyre fáradtabb lett. Azt hiszem, ma gyümölcsöt kell vacsoráznunk. Várjunk csak, mintha kapás lenne. A halász jól megmarkolta a botját, és húzni kezdte. Ó, milyen nehéz! Biztosan nagy hal! Ám meglepve látta, hogy egy kis halacska ficánkol a horgon. Egy színes, ragyogó halacska. Ó, egy halacska! De mitől ilyen nehéz? Lehet, hogy nagyon sokat evett. Nem jó halász! Nem azért vagyok nehezebb más halaknál. Mi? Te tudsz beszélni? Hogy lehet ez? Honnan tudod a nevemet? Ó, nem csak a nevedet tudom. Nem átlagos hal vagyok, hanem egy elvarázsolt herceg. Eresz el! Egyébként sem ízlenék nektek. Kérlek, ne ölj meg! Ó, ne is folytasd! Nem ölhetek meg egy beszélő halat? Szabad vagy! Köszönöm! A halász alig várta, hogy elmesélhesse a feleségének, mit látott. Hazaszaladt, és közben meg is feledkezett a vacsoráról. Drágám, mondanom kell valamit! Gyere gyorsan! Hogy? Te nem fogtál halat? Ó, ugyan! Kifogtam egy halacskát, de megszólalt! Azt mondta, ő egy elvarázsolt herceg. És? Mi történt utána? Hát, elengedtem. Most szabadon úszkál. Fogtál egy elvarázsolt halat, és csak úgy elengedted? Hogy tehettél ilyet? Szegények vagyunk, és éhezünk. Egy koszos viskóban élünk. Legalább egy jobb házat kérhettél volna. Hogy adhatna egy új házat? Az csak egy hal. Elégedjünk meg azzal, amink van. Egy házikóval elégedett lennék. És nem te mondtad, hogy elvarázsolt herceg volt? Szabadon engedted. Ennyit csak megtesz hálából. Menj vissza, és kérd tőle egy házikót. A halász vívódva bár, de visszament a partra. Meglepve látta, hogy a víz zöldes-sárgán hullámzik. Varázslatos hal! Hallasz engem! A hal azonnal a felszínre úszott, mintha csak a halászt várta volna. A feleségem boldogtalan. Mire vágyik? Egy szép házikóra. Menj haza, otthon vár a házikótok. A halász haza sietett, és látta, hogy a felesége egy csodás házikó ajtajában áll. Bent tisztaság és rend fogadta őket. Bútorokkal és egy valódi kandallóval. Drágám, nézd! Ez nagyobb és tisztább a viskónál. Igen! Még kandallónk is van. Nagyon szép, nem igaz? Most már boldog vagy? Örökre jó helyük lesz itt. Örökre? Hát azt majd meglátjuk. Most együnk és feküdjünk le. Aznap éjjel az asszony alig aludt. Azon törte a fejét, mi tehetné boldoggá.
Reggel az asztalnál ülve várta a férjét. Jó reggelt, férjem! Figyelj, ez a ház kicsi nekünk. Egy palotát akarok, ahol királynő leszek majd. Menj el a halhoz, és mondd, hogy adjon egy palotát. Hogy? Miért akarsz királynő lenni? Ez bőven elég nekünk. Azt majd én eldöntöm. Keresd meg azt a halat, és tégy királynővé! A halász tétovázott, de kiment a partra. A víz lilán háborgott, és erősen fújt a szél. Varázslatos hal! Hallasz engem! A feleségem boldogtalan. Mire vágyik? Egy palotát akar, ahol királynőként élhet. Menj haza! Otthon vár a palotátok. Mikor a halász hazatért, a háznak nyoma sem volt. Magas palota állt a helyén, nagy bronzajtókkal. Mindenhol szolgák hada sürgölődött. A felesége a trónon ült, és korona ragyogott a fején. Királynő lettél! Igen, királynő vagyok. Remek érzés, nem igaz? Most már boldog vagy? Nem. Kevés nekem a királynői trón. Inkább császárnő akarok lenni. Hogy? Tudom, mit forgatsz a fejedben. De a hal nem csinálhat belőled császárnőt, az lehetetlen. Ezt nem tudhatod. Menj el a halhoz, és tégy császárnővé! A halász bizonytalan volt, de kiment a partra. Csodálkozva látta, hogy a víz barnán tajtékzik. Varázslatos hal! Hallasz engem! A feleségem boldogtalan. Mire vágyik? Azt akarja, hogy tegyem császárnővé! Menj haza! Megkapta, amit akart! A halász útban hazafelé azon tűnődött, vajon boldog-e végre a felesége. Amint a palotához ért, aranyajtókat látott a korábbi bronzajtók helyén. A palota hatalmasra nőtt. A felesége aranytrónon ült. A trónja előtt főméltóságok és királyok sorakoztak. Egyik kezében aranygömböt tartott, a másikban jogart. Drágám, tényleg császárnő lett belőled? Igen, látod? Nem megmondtam neked, hogy a hal erre is képes lesz? De, megmondtad. Most már boldog vagy? Hát, nem is tudom. Meglátjuk. De hosszú napunk volt. Térjünk hát aludni. A halász rettegett, hogy a felesége új követeléssel áll elő. De az egész napos lótásfutás elfárasztotta. Amint lefeküdt, mély álomba merült. De a felesége nem aludt. Azon tűnődött, mi tehetné igazán boldoggá. Eltelt egy hét. A halász minden éjjel a felesége boldogságáért imádkozott. De az asszony alvás helyett ébren ült. A holdat nézte is a csillagokat. Egyik éjjel aztán belefáradt a tűnődésbe, és pihenni akart. Ám... Hogy? Már is reggel lenne? Hogy mer most felkelni a nap? Nem tudja, hogy egy hete nem alszom? Férjem, ébredj! Parancsolni akarok a napnak és a holdnak. Az engedélyem nélkül nem mozdulhatnak. Én leszek majd a mindenható, az ismeretlen. Hogy? Kérlek, legyen elég! Nem mehetek vissza! Veszélyes lehet! Nem eshet bajunk, hisz én parancsolok majd. Hajunk szála sem görbülhet. Menj el a halhoz, és tégy engem mindenhatóvá! Nem, drágám! Te nem tudod, hogy mit kérsz tőlem! Ezt én nem tudom elviselni! Ha nem teszed, amit kérek, dühös leszek! Dühös! Nagyon dühös!
A halász boldoggá akarta tenni a feleségét, de tudta, hogy hibát követel. A tenger felett sötét felhők nyargaltak, és vihar tombolt. Mikor lesz már vége? Ez nincs jól így! A víz! Fekete, mint az éjszaka! Nagyon félek! Varázslatos hal! Hal a tengerem! Halacska, a feleségem még most sem boldog. Mire vágyik? Ő akar lenni a mindenható, az ismeretlen. Menj haza, megkapta, amit akart. A halász fejvesztve rohant hazáig. Jaj, nem tudom, mivé válhatott a feleségem. Tudnom kell. Ó, ne, mi ez? A halász látta, hogy a felesége eltűnt. Nyoma sem volt a palotában. Hiába is kereste. Visszanyargalt a tengerhez. A víz tisztán és nyugodtan fodrozódott. A vihar elült, és fényesen ragyogott a nap. Varázslatos hal! Ó, halacska! Hallasz engem? Úsz ide, kérlek! Mit tettél a feleségemmel? Megkapta, amit kért. Mindenható akart lenni, az ismeretlen. Hát most már az. A mindenhatót még soha senki nem látta, hiszen nem ismeri senki sem. Ne! Halacska! Add vissza, kérlek! Nem tudok eltörölni egy kívánságot. Várj! Tudom már! Eddig csak a feleségem miatt kerestelek. Az ő kívánságait teljesítetted. De én kíméltem meg az életedet. Tedd meg, amit kérek! Igazad van. Mi a vágyad? A halász mély levegőt vett. Hogy a feleségem boldog legyen! Menj csak haza! Már mindene megvan, ami boldoggá teheti. A halász haza sietett. Meglepő látvány fogadta. A felesége a régi viskójuk előtt állt. De a viskó már nem volt bűzös. A halász a feleségéhez szaladt. Ó, hát itt vagy! Visszakaptalak! Igen, drágám. Már tudom, hogy sem palota, sem trón nem tesz igazán boldoggá. Gyere, menjünk be! Attól a naptól fogva a halász és a felesége soha többé nem éheztek. Az asszony megtanulta, hogy az igazi boldogság a legegyszerűbb dolgokban rejlik. És boldogan éltek, míg meg nem haltak.